A könyvek fantasztikusak. Mindenkinek vannak könyvei, ugye? Ha fiatal vagy, ha idősebb vagy, ha férfi vagy, ha nő vagy, ha egyedül élsz, vagy van családod. A könyvek mindenkinek fontosak, annak is, aki nem olvas sokat. Mindenkinek van szerintem egy története, vagy sztoria az olvasással, vagy van egy fontos könyv az életében, egy könyv, amit nagyon szeret, vagy amit nagyon utál. Mindenkinek van kapcsolata a könyvekkel. Sziasztok, én Petra vagyok, és ez egy Easy Hungarian videó a könyvekről és az olvasásról. Én nagyon szeretek olvasni, magyarul is, és más nyelveken is. Ha te is szeretnél magyarul olvasni, de úgy érzed, hogy ez még túl nehéz, akkor nézd meg ezt a videót. Itt most olyan könyvekről is fogok beszélni, amiket akkor is olvashatsz, ha magyarul tanulsz. Ha még nem vagy kész, és nem tudsz, vagy nem akarsz igazi magyar könyveket olvasni, akkor olvasd az Easy Hungarian magazint. Itt sok-sok olyan szöveget olvashatsz, amik rövidek és könnyebbek, mint egy normál, autentikus magyar szöveg. Minden hónapban új szövegeket is küldök, úgyhogy mindig találsz érdekes dolgokat. A magazint megtalálod a patreon.com/Easy Hungarian oldalon, vagy kattints a linkre a leírásban. És itt a magazinban elolvashatod ennek a videónak a szövegét is, magyarul vagy angolul. Azt gondolom, hogy mindenkinek van otthon könyve, annak is, aki nem olvas, és fontosak nekünk a könyvek, szeretjük a könyveket. Talán azért, mert az emberek szeretik a történeteket, a sztorikat, de ma már nem csak könyvekben találkozunk történetekkel, hanem filmekben is, YouTube videókban, vagy Reels videókban, bárhol találhatunk történeteket. De még mindig olvasunk is. Még mindig fontos az olvasás, és fontosak a könyvek. Én most is szeretek olvasni, és mindig szerettem. Amikor gyerek voltam, akkor is rengeteget olvastam. Azért szeretek olvasni, mert az olvasás teljesen kikapcsol. Kikapcsol, ez azt jelenti, hogy nyugodt leszek, és nem gondolok a problémákra. Ha stresszes vagyok, ha frusztrált vagyok, ha szomorú vagyok, vagy bármi bajom van, vagy problémám van, akkor csak olvasok egy jó könyvet, és elmegyek egy másik világba, és ez nagyon jó. A munkám miatt is sokat olvasok, a magyar nyelvről, tanításról, coachingról, marketingről, mindenről, de minden este szép irodalmat olvasok, vagyis fikciós könyveket. És akkor esténként az olvasás nem munka, hanem szórakozás. Általában magyarul olvasok, de amikor nyelvet tanulok, vagy tanultam, akkor mindig próbáltam az idegen nyelven is olvasni. Például angolul, vagy csehül. Először mindig olyan könyveket olvastam, amiket már ismertem magyarul, vagy olyan könyveket, amik rövidebb és egyszerűbb verziók voltak, tehát nyelvtanulóknak írták ezeket. Elég sokat olvastam angolul a gimnázium óta, most már kevesebbet, de például a Harry Potter könyveket is olvastam angolul. És az nagyon hasznos volt, rengeteg szót és struktúrát tanultam ezekből a könyvekből. Az is hasznos volt, hogy a természetes nyelvet láttam ezekben a könyvekben. És láttam azt, hogy hogyan működik a nyelv a valóságban, az igazi nyelv. Most csehül tanulok, és vannak is cseh könyveim, például a Kis herceg cseh fordításban, vagy George Orwell-től az Állatfarm,
és vannak könyveim cseh íróktól is, például Karel Čapektől, tehát vannak cseh könyveim, de sajnos nem sokat olvasok csehül. Elég alacsony szinten vagyok, és ezért nem sokat értek egy cseh könyvből. Nagyon sok új szó van, stb. De elkezdtem olvasni a Kis herceget, és nem volt nagyon rossz. Persze nagyon sok új szó volt, amit nem ismertem, de ismerem a történetet, olvastam a Kis herceget magyarul, és így sokkal könnyebb. És ezt ajánlom, ha szeretnétek magyarul olvasni igazi, autentikus könyveket, akkor olyan könyvet választatok, vagy keressetek, amit ismertek egy másik nyelven, az anyanyelveden, vagy angolul, és így sokkal könnyebb lesz persze. Volt egy híres magyar poliglott, már nem él, Lomb Kató, és ő is így tanult, hogy újra és újra olvasta ugyanazt a könyvet. Először nem értett semmit, vagy nagyon kevés dolgot értett, de amikor kétszer, háromszor vagy ötször elolvasta ugyanazt a könyvet, akkor egyre több dolgot értett. És ez nagyon jól működött Lomb Katónál. Nekem nagyon frusztráló lenne, hogy először semmit nem értek, de mindenki más módszerrel, más metódussal tanul, és ez teljesen oké. Nem csak cseh könyveim vannak, hanem vannak könyveim angolul, persze, spanyolul és németül is. Spanyolul nem beszélek, de spanyol könyvem már van, úgyhogy nagyon optimista vagyok, úgy tűnik. Általában magyarul olvasok, és sok magyar írót olvasok, vagy nem magyar írókat, de magyar fordításban. És mostanában elég sok kortárs magyar írót olvasok. Ugye a kortárs író azt jelenti, hogy ugyanabban a korban él, mint én, tehát most élő író, ez a kortárs író. Nincs kedvenc íróm, és nincs kedvenc könyvem. Talán azért, mert tényleg nagyon sokat olvasok, és így nehéz választani. Sok fontos könyv van az életemben. Az egyik legfontosabb az Óz, a nagy varázsló. Nagyon kicsi gyerek voltam, amikor először olvastam, de még ma is emlékszem arra, hogy milyen érzések voltak bennem. Olvastam ezt a könyvet, és egy másik világban voltam. És emlékszem, hogy nem akartam, hogy vége legyen, szomorú voltam, hogy vége lesz. Ismeritek ezt az érzést? Filmeknél és könyveknél is érzem néha, nagyon néha. Akkor is ezt éreztem, amikor az Ózt olvastam, hogy nem akarom, hogy vége legyen, olyan jó. És akkor tudtam, hogy az olvasás egy fantasztikus dolog. És ha ilyen fantasztikus könyvek és sztorik vannak, mint az Óz, akkor én az összeset, mindet el akarom olvasni, és azt hiszem, így kezdődött nálam az olvasás szeretete, és ma is imádok olvasni. Tényleg, nagyon szeretem. Mondtam, hogy most főleg magyarul olvasok, és elég sok magyar írót olvasok. Az elmúlt években ismertem meg Szabó Magdát. Ő általában 20. századi női életekről írt, néhány évvel ezelőtt halt meg. Ha az ő könyveit olvasod, akkor sok dolgot megtudhatsz a 20. századi magyar történelemről is, ami nem túl vidám persze. Az egyik kedvenc könyvem az Abigail, és nagyon szerettem a régi módi történetet is. Szabó Magda nagyon népszerű író, és elég sok nyelven lehet olvasni, például németül, angolul is. Az egyik legizgalmasabb könyv címe, amit az elmúlt években olvastam, Akik már nem leszünk sosem. Krusovszky Dénes írta, és több történet megy a könyvben, párhuzamosan, egymás mellett, és nagyon izgalmas volt, nagyon gyorsan elolvastam. Egy másik kedvenc íróm, Cserna Szabó András.
Az első könyv, amit olvastam tőle, Szíved helyén épül már a halálcsillag. Nagyon jól ír, és elég furcsa humora van, amit én nagyon szeretek, de elég nehéz. Gyakran lehet azt érezni, amikor a könyveit olvasod, hogy nincs értelme az életnek. Úgyhogy elég szomorú, de közben nagyon szórakoztató is. Ő is kortárs író, és azért jó kortársakat olvasni, mert sok mindent, sok dolgot megtudhatsz a magyar valóságról, a magyar emberekről. Arról, hogy hogyan gondolkoznak, hogyan éreznek. És ezek az írók, akikről beszéltem, elég komoly írók. Ez azt jelenti, hogy nem biztos, hogy nagyon könnyű őket olvasni, és nehéz témákról írnak. Olyan írókat is olvasok persze, akik könnyebb témákról írnak. Az egyik kedvencem Rejtő Jenő. Ő nem kortárs, hanem a 20. század első felében élt, és nagyon-nagyon szórakoztató. Igazi, klasszikus kalandregényeket ír. A kalandregény azt jelenti, hogy általában sokat utaznak, sok dolog történik, vannak nehézségek, aztán minden rendben lesz. Iszonyatosan vicces, mindenkinek ajánlom Rejtő Jenőt. Sok nyelvi humort is használ, úgyhogy szerintem elég nehéz magyarul olvasni. Van néhány könyve, amit lefordítottak angolra, és talán más nyelvekre is, azt nem tudom. Az egyik leghíresebb könyve a Piszkos Fred, a kapitány, de népszerű a 3 testőr Afrikában, a 14 karátos autó, a Szőke ciklon, stb. Rengeteg könyvet írt, és ma is nagyon népszerű. Még egy íróról szeretnék beszélni. Nagyon szeretem Dániel Andrást, aki főleg gyerekkönyveket ír. Rengeteg könyvet olvastunk, és olvasunk tőle a kislányommal. Nagyon jól ír, és az illusztrációkat is ő készíti. A humora egy kicsit abszurd, de én szeretem, és ezért nem unalmas, hanem egy felnőttnek is érdekes lehet. Híresek azok a könyvei, amikben kuflikról ír. A kufli egy kicsit olyan, mint egy kifli, és egy kicsit olyan, mint egy zokni, szerintem. És ezek a kuflik nagyon cukik, mindig furcsa dolgok történnek velük, és szeretem a kufli történeteket, de az én kedvencem egy másik könyve, ez a Kicsi bácsi és Kicsi néni, meg az Imikém. Ebben nagyon rövid történetek vannak, amik néha igazi történetek, és néha egy kicsit filozófiai írások. Például az egyik történetben van a semmit néző szemüveg, és ha ezt felveszed, akkor lehet ülni és nézni a semmit. Én nagyon szeretnék egy ilyen szemüveget, mert a mai világban mindig van valami, és ez nagyon fárasztó. A semmit néző szemüveg például biztosan segít pihenni. Ha szeretnétek magyarul olvasni, szerintem ez egy jó választás. Kicsi bácsi és Kicsi néni, meg az Imikém. Vagy gyertek a magazinba olvasni, vagy a klubba beszélgetni és együtt tanulni. Ne felejtsétek el, hogy a videó szövegét ingyenesen el tudjátok olvasni, csak regisztrálni kell a magazinban, a patreon.com/Easy Hungarian oldalon, és ott válaszd a Free Member opciót. Na, talán ezek az írók, akikről beszéltem, ők most a legfontosabbak nekem, és az a kérdésem, hogy nektek van kedvenc magyar írótok? Vagy kedvenc bármilyen írótok? Írjatok kommentet, hogy kit szerettek olvasni, van-e kedvenc könyvetek, kedvenc írótok. Jó olvasást és jó tanulást kívánok! Sziasztok!